egészszorsával én azt gondolom, hogy hála Istennek a Laci testvérem, ha a családcentrikus ember, az Isten áldja meg erővel, egészséggel, s adja a Jóisten 100 évig tudja nevelni a családját, Savali. Ájút szeretem a családomat, jobban, mint az életem. Apám a kedvedet, itt van veled, Evlám, kit szeret, de kit szeretem, nem kérünk most vagy a Rokko. Csináld, Laci, a